Szép estét kívánok! Ez a Sportos Elmék 6. adása, a 6-os csatornán. Albert Gábor vagyok. Mai két házigazdánk sportos elmék tag, Faltusz Viktória labdarúgó, marketing és kommunikációs szakember, valamint Cvikl Dániel, akire külön büszkék vagyunk, hiszen olimpiai kvótát szerzett, a sportos elméknek is, és az ő civil foglalkozása pedig sportközgazdász. Reményénk szerint már emlékeznek arra, és tudják mindannyian, hogy a sportos elmék egy olyan baráti kör, amely többek között arra szerveződött, hogy próbáljon segíteni önöknek, akik szeretik a sportot, figyelik a sportot, abban, hogy háttérinformációkhoz jussanak, olyan emberektől, olyan sportolóktól vagy volt sportolóktól kapjanak információt egy-egy történésről, akik valóban benne vannak a sűrűjében, szereplői az adott eseményeknek. Mint minden adásban ma is két témával foglalkozunk. Az elsőt azt valahogy úgy fogalmaztuk meg, hogy labdarúgó Európa-bajnokság Magyarországon, álom vagy realitás. A műsor második felében pedig egy konkrét, aktuális témával foglalkozunk, ez nem lehet más, mint a holnap Ukrajnában és Lengyelországban kezdődő futball-EB, az esélylatolgatás az a mai műsor második felének témája. És talán azt is megszokhatták már, hogy mindig van egy vendégünk, akiről azt sejtjük, hogy mindkét témában segítségünkre lehet, tehát egy olyan szakértő, aki az általános és a konkrét témában is otthon van. Ő nem más ma, mint Vajer Gábor, aki az utóbbi időben az MVM Paks csapatkapitánya, és azért hívtuk, mert többek között játszott Portugáliában is, ahol már volt labdarúgó Európa-bajnokság, futballozott Lengyelországban is, ahol pedig holnap kezdődik, és biztosan olyan részleteket, olyan információkat tud nekünk mondani, amit mi nem tudunk, és talán önök sem. Szép jó estét mindenkinek, sziasztok! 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 Ugye az első téma az, hogy labdarúgó Európa-bajnokság Magyarországon, álom vagy realitás. Hogyha ezt ilyen egyszerűen teszem fel a kérdést, akkor mit mondtok? Hát én azt mondom, hogy egyelőre álom, bár ugye kandidáltunk néhány évvel ezelőtt, és nem sikerült megkapnunk ezt az Európa-bajnokságot, ami most fog majd lezajlódni Ukrajnában és Lengyelországban. Szerintem nem baj, hogy nem kaptuk meg, szerintem Magyarországnak gazdasági szempontból is, sőt sportgazdasági szempontból is még várnia kellene egy picit, és még jó néhány olyan nagy sporteseményt megrendezni, amivel létjogosultsága lenne egy ekkora világversenynek. Ugye én ezt egy olimpiához hasonlítanám, tehát akkora mértéke van gazdasági, társadalmi és egyéb szempontokból, mint mondjuk egy olimpiának, ami ennek az országnak jelenleg szerintem még sok. Ez a gazdasági megközelítés, marketing, kommunikáció szempontból? Én mondjuk két részre bontanám, miért éri meg nekünk rendezni. Ha azt vesszük, népszerűsítjük a futballt. Magyarországon elég népszerű, de sosem állt. Második, fejlesztések jönnek Magyarországra, stadionokat építenek, fejlesztik az infrastruktúrát, utakat építenek, vasúthálózatot. Az országimázsunknak is jót tesz, jobb lesz tenne, igen, és a turizmusnak. Ugye jönnek a szurkolók, jönnek a vendégek, megszállnak, és a vendéglők beétkeznek. Ha nézzük a másik oldalt, miért nem éri meg? Nincs megfelelő stadion, nem megfelelően kiépített a közlekedési rendszerünk, tehát egy EB-hez vagy egy világversenyhez képest nem vagyunk sehol sem európai szinten, világszinten meg pláne szerintem. És a legfontosabb szerintem nincs megfelelő mennyiségű szállodánk, ahol aztán ezt a sok embert, igen, egyébként az annak idején pont Győrrel kapcsolatban merült fel az UEFA-nál, hogy hajókat akartunk leúsztatni, hogy ott legyen a szálloda. Hogy van ez futball szakmai szempontból? Azzal a szemmel is, hogy játszottál ugye Portugáliában, ahol túl vannak egy ilyen esemény rendezésén. Én egyszerűbb helyzetben vagyok, mint az előttem felszólalók, mert a sport szakmai szempontot nézem. Ott csak egyértelmű a válasz, az, hogy nagyon jót tenne a magyar futballközöknek, vagy azt gondolom magának a sport szerető embereknek is, hiszen egy olyan impulzust adna a futballnak, olyan impulzust adna az országnak, ami egyedülálló. Látni azt, hogy minden ilyen esemény bárhol Európában, de a világon is egy komoly megmozdulást vonz. Hogy érték meg ezt? Onnan ismerjük egymást, ugye, hogy ti vitézkedtetek az UEFA Európa Ligában, és nekem igen, volt abban szerencsém, hogy ebben segíthettem a külföldi dolgokat, és ott azt érzékelhető volt, hogy neked a portugáliai barátságok azok élőek. Tehát például a Hárc edző egy portugál fiú volt, és rögtön beszélgettetek a portugál futballról. Milyen hatás volt Portugáliára és a futballra az, hogy ott EB volt?
Elsősorban én azt gondolom, hogy nagyon nagy várakozás előzte meg, hiszen a portugál futball az utóbbi időben kezdett újra magára találni. Volt egy holt idő a klubcsapatok szereplésében is, és a válogatott szereplésében is. Én azt gondolom, hogy ennek jelentős szerepe van az Európa-bajnokságnak, hiszen új erőre kapott a portugál futballegység, megújultak a stadionok, és valóban utolsó órát élték meg a futballstadionok Portugáliába, hiszen akár ha a Benfica stadionját veszem, volt szerencsém abba is játszani, a régi Luz stadionba is, és az újba is. Portóba ugyanez volt a helyzet, egy régi betontömbökről beszéltünk akkor, és magához a kor követelményeinek már nem felelt meg. Az új stadionok viszont egy egész más fénybe tüntették fel a patinás klubokat, és valóban rászolgáltak a megújulásra, mert a Benfica is, ha megnézzük, folyamatosan UEFA vagy éppen Bajnokok Ligája szereplője, a Porto ugye azokban az években megnyerte az UEFA-t, és ott van a Sporting is, ott volt a kisebb csapataik is, helytálltak, itt a Brágára gondolok, volt a Guimarãesnek is jó szereplése, úgyhogy Portugáliára összességében jó hatás volt. A gazdaságit azt nem igazán... Azt mondja, Dani elmondja, mert az látszik, hogy futball szempontból azt mond, hogy ez pozitív hatás. Teljesen. Kíváncsi lennék, hogy Magyarországon hogy van, de mindjárt ezt is megbeszéljük. Gazdasági szempontból mennyiben lehet a futball EB-nek szerepe abban, hogy Portugália gyenge lábakon áll? Szerintem most azért nagyon nehéz ezt a helyzetet megítélni, hiszen olyan válság van most globálisan a világban, hogy a portugáli EB-t ezért elég nehéz reálisan megítélni, akkor lenne megítélhető szerintem, hogy egy normális gazdasági körülmények között rendezne Portugália Európa-bajnokságot, és utána megnézni, hogy az ország hogyan fejlődik, vagy pedig hogyan nem fejlődik tovább. Tehát ez Tehát azt gondolod, hogy a görög válságban sincs szerepe az olimpián? Szerintem van. Tehát szerintem én is azért gondolom, van. de te vagy a szakember. Te is szakember. Tehát szerintem van, ugyanúgy a portugál hanyatlásban is szerepe lehet az EB-nek, de az olimpia talán még nagyobb rendezvény, és az athéni olimpiának annak ellenére, hogy az úgy volt kommunikálva, hogy egy mennyire jól megrendezett, mennyire fontos és nagy esemény volt gazdasági szempontból is, nagyon nagy szerepe van szerintem a mostani görög válságban. De a jelszó is az volt, hogy welcome home. Tehát igen. Tehát szerintem ezeket az eseményeket, hogyha Magyarországról beszélünk, úgy kell értékelni, hogy bizonyos országokban, Nyugat-Európában, ahol már megvannak az infrastrukturális lehetőségek, tehát nem igényel nagy beruházást egy ilyen esemény, ott nagyobb az esélye annak, hogy ez egy jól kisült dolog lesz. Ugye Magyarországon, meg mondjuk Ukrajnában és Lengyelországon rengeteg beruházás történt erre az Európa-bajnokságra, és ez elképzelhető, hogy ennek nem lesz jó vége. És fontos megfogalmazni, hogy mi a cél, hogyha az a cél, hogy legyenek stadionok, legyen infrastruktúra, és egy beruházásként gondolunk erre az Európa-bajnokságra, akár itthon, akár a lengyeleknél, akkor az a semmi gond nincsen. Hogyha már arról beszélünk, hogy ez nyereségességre törekszünk a későbbiekben, mit szeretnénk ebből kihozni. Mi a nyereség, mi a befektetés, ugye a Forma 1-nél szoktunk erről beszélni. Érzékeled a marketing szempontból, vagy a kommunikáció területén az, hogy a portugáloknak, vagy akár Svájcnak, Ausztriának segített az, hogy ott Európa-bajnokság volt? Hát úgy gondolom, hogy nekik mindenképpen, tehát ott annyira fejlettek marketing és kommunikációs szempontból, hogy ők ezt gyakorlatilag a kisújukból kirázták, a merchandisingtól kezdve az, hogy a cégeket bevonják a támogatásokba, a partnerkapcsolatokba. Nálunk ez azért elég vontatottan menne, úgy gondolom. Mi kell ahhoz, hogy nálunk ez sportmarketing még nem is alakult ki Aha. Magyarországon a szószoros értelmében, tehát anélkül ez elengedhetetlen. Ha azt mondjuk, ugye az volt a címe az első témának, hogy labdarúgó Európa-bajnokság Magyarországon álom vagy realitás. Mi kell ahhoz, hogy ez realitás legyen? Futball szakmailag, vagy sport szempontból nézve? Úgy összefoglalva mindezt, ugye itt a Daninál elhangzott pár olyan apróság, amivel teljesen egyet lehet érteni. Gondolok itt a görög olimpiát tekintve, hogy kicsit rájuk lett erőltetve, görgetik azt a terhet, amit ugye ők minden egyes ilyen ország megpróbál megfelelni. Az olimpia is és az EB is jól látszik, jól tükrözi egy erős gazdaságoknak a döntése is, hogy egyedül megrendezni felelőtlenség manapság azért is, mert bár a nyereséget nem lehet egyértelműen forintosítani, eurósítani, ugyanakkor egy gazdaságot azért megbillent, hiszen Portugáliában is van Fáróban olyan stadion, ami nincs kihasználva, Ausztriában is ott van.
Igen, akkor láthattad, igen, hogy megpróbálnak többen marketing férnének módjára bele, mint ahányan a városban laknak. Így van, de még a vonzáskörzet is egy üdülő vezet, ugye? Ott nem igazán fektetnek akkor hangsúlyt magára a sportra. Ezen kívül a Klagenfurti stadiont is volt szerencsém megnézni, ahol manapság jégkorong meccsek töltik meg igazán a székeket, meg a helyeket. Úgyhogy vannak hiányossági egy ilyen rendezésnek, és itt az ausztriai példa, szintén egy komoly gazdaságról beszélünk, hogy ez is el lett mondva, és Svájccal fogtak össze. Ugye nekünk is volt egy próbálkozásunk. Így van, Ausztriában ugye egy volt, és ott is igazából fontos az, hogy egy olyan gazdaság álljon egy kisebb ország mellé, ahol... De sportszakmailag mi kell nekünk? Tehát mi magyarok, mert ismerlek jól, azért hagytam, hogy végigmond, de csak megtudom, amire kíváncsi vagyok. Egyértelmű, csak ezt azért is mondtam így bevezetőnek el, hogy valamennyire a gazdaság meg a sportszakma azért össze kell, hogy fonódjon, és itt látom azt, hogy ugye a futballba beinvestált összegeknek valahol össze kell találkozni a magával a sportszakmaisággal. Szóval nem lehet azt, hogy van egy jó szakmai háttér, nincs infrastruktúra. És ebben nem most működik. jó úton vagyunk szerintem a futballban? Én azt gondolom, hogy két ismerősömre tudok hagyatkozni, akik külföldön élnek, és interneten követik az eseményeinket, és mind a ketten azt mondták, hogy rendkívül egy befordított marketing működik a mai magyar futballban. Itt az Európa Ligával kapcsolatban több külföldi érdeklődés is volt, például a Paksal kapcsolatban, és azt mondják, hogy nincs tálalva, nincs prezentálva egy sportklub. Vannak klubok, ahol van előrelépés, ugye Pakshoz közeli kluboknál főleg elindult, de azt kell mondjam, hogy én azt érzem, hogy szakmailag nincs meg még az a háttér, hogy egy ilyen EB-re felkészüljünk. Több összetevőjét látok, Lengyelországban nagyon komoly szurkolói háttér van, ahogy Ukrajnában is. Szakmailag mind a két ország jóval előrébb jár nálunk, ezt a legutóbbi egy cikk alapján is elmondhatom, hogy kezdi mindenki felfedezni. Amikor én kimentem Lengyelországba, még nekem szögezték a kérdést, majdnem ugyanazok az újságírók, hogy mi lehet a perspektíva egy fehérvári labdarúgónak, hogy Lengyelországban annyit tudtam rá mondani, hogy hiszek a szememnek, mert bővebben én nem akartam kifejteni. Kint jártam, láttam azt, hogy ott mi történik, rövid időm volt, de meggyőzött. Most 3 év után azt írja a cikk szerzője, hogy a lengyel futball elrobogott mellettünk, nem 3 év alatt robogott el, ugye, amikor én kimentem. Akkor már lendületben akkor már bőven így van, már index kim volt, és ezen kívül ott én azt gondolom, hogy olyan bázist teremtettek a futball alá, szóval a piramis alját úgy építették meg a gyerekek képzésében, hogy gyakorlatilag egy egész jó lengyel válogatott alakult, ukrán futballról meg ugye évtizedek óta tudjuk azt, hogy milyen lehetőség rejlik benne, és ugye egy nagy országról van szó. Úgyhogy szerintem még nem tartunk ott, hogy igazán szakmailag indokolt legyen, hogy Magyarország rendezzen EB-t. Szóval. Nálatok, ti szakmai területek alapján? Én úgy gondolom, hogy a Gábor nagyon jól összefoglalta ennek az egésznek a lényegét, hiszen nagyon egy ilyen nagy világverseny megrendezése nagyon tudatos, felépített szakmai munkát igényel. Már maga szerintem pályázni még talán a legkönnyebb, és elnyerni is a legkönnyebb. Ott szoktak a gondok kezdeni, amikor elnyer valaki egy ilyen nagy világversenyt, azt meg kell rendezni, és utána, amiről nagyon keveset beszélnek, hogy utána mi fog történni. Ez akkor jó, hogyha ez fel van építve, amit a Gábor is mondott, hogy fel van építve az iskolai rendszerre, fel van építve az a sportág, van egy olyan tudatos sportszakember, sportmenedzser háttér, aki ezt ki tudja aknázni, hiszen mondjuk az olimpia kifutása az még utána egy 5-6-8-10 év turisztikai, gazdasági és egyéb szempontokból. Tehát ez nagyon-nagyon tudatos, összefogott munkát igényel. Máshogy egy ilyen nagy világverseny egyszerűen nem működik. Mi az, ami szerintetek mondjuk ha lengyel-ukrán, ami most kezdődik, tehát nyilván nem tudjuk, hogy milyen lesz, sok félelem volt, meg sok rossz hír folyamatosan, de úgy tűnik, hogy nem ússzuk meg, és holnap ez elindul. Mi az, amiben szerintetek mi jobbak lennénk, vagy jobbak vagyunk, mint ezek a rendezők? Tehát mondjuk az a horvát-magyar pályázat jobb lehetett volna. Nagyon sok mindenben látjuk, hogy el vagyunk maradni. Mi az, amiben jobbak lehettünk volna? Mondhatja bárki. Igen, én gondolkodom egy picit. Talán a saját erősségeinkkel, nem az, hogy jobbak lehetünk, csak mások lehetünk. Mik a saját erősségeink? A saját erősségeink egyrészt a turizmus, egyrészt nagyon szép vidékeink vannak, nagyon jó a vendéglátásunk, van egy-két olyan, akár a magyar bortól elkezdve a szaláminát, tehát olyan erősségeink vannak, ami a turistákat hosszú távon is ide vonzhatja. Plusz ugye itt van nekünk Budapest, ami talán jóval szebb, mint mondjuk Varsó és mondjuk Kijev.
Tehát azért van olyan erősség az országunknak, és mondjuk Horvátország meg a kapcsolatban lehet mondani, hogy szintén a turizmus, a tengerpartot, stb. Tehát mindenkinek a saját erősségére kell szerintem fókuszálni. Én azt gondolom, hogy valóban nekünk nem arra kell törekednünk, hogy bárkit felülmúljunk, hanem egy olyan képet alakítsunk ki országunkról, ami tükrözi azt a fajta fejlődést, meg azt a fajta vendégszeretetet, amit nem egy adott világeseményre kell levetítenünk, hanem összességében aki részt vesz a mi rendezvényünkön, az évtizedekig, de még a gyerekeik is emlékezzenek, hogy mondjuk a nagypapa azt mondta, hogy de jó volt Magyarországon, emlékezetes pillanatokat szereztünk. Szóval én úgy gondolom, hogy a kicsi Magyarországnak nem elsősorban a szakmát kellene kiszolgálnia egy ilyen rendezvénnyel, hanem azokat, akik ide jönnek. És ezt azért mondom, mert a szakma kiszolgálása jelenleg akárhogy megpróbálunk versenyezni, Anglia jelenti, Spanyolország jelenti, Olaszország jelenti, Németország jelenti. Nekünk ezt felülmúlni, mivel nagyon nehéz, nem kell erre törekedni. Nagyon jó, amit mondasz, egy ilyen rendezvény az inkább show üzlet, vagy inkább egy sportesemény? Én részemről, bocsánat, Magyarországon te vagy a vendég, úgyhogy... Igen, azért ki is használom. És én Magyarországon azt gondolom, hogy inkább a vendégszeretetet, meg azt kell, maga a show-t kell nagyon jól megkomponálni, marketing szempontjából felépíteni, mint sem magát hogy most kiszolgáljuk akkor éppen az UEFA-t, vagy bármilyen szervezetet, aki később... Tehát szerintem egy turisztikai látványosság. Mindenképp mást kell nyújtanunk, mint a nagy országok, a fejlett országok. Ezzel tudnánk megfogni úgymond a turistákat, a szurkolókat, és ami fontos, hogy a mindenkori kormányzati támogatás is megvan ehhez. Tehát a kormányaink támogatják a sportot, a sportolói hajlandóságot, ez azért elengedhetetlen hozzá. És ami még fontos szerintem, hogy attól nagyon-nagyon messze vagyunk, hogy egyedül rendezünk egy ilyen versenyt, mindenképp egy hasonló kaliberű országgal, mondjuk ahol már van 4 jó stadion, akkor a miénkbe építenek másik 4-et, és így lehetne kézenfogva karöltve egy 2027-80-90-es elvére. Egyébként ez így szokott lenni, lassan az első felére szánt időnk lejár. Mindig egy körkérdéssel szoktuk befejezni. Ez lett volna pont a kérdés, hogy kivel és mikor rendez Magyarország labdarúgó EB-t? Hát szerintem 2026. Mondjuk, hogyha az kijön 4 évente, nem számoltam utána. Igen, vagy 8. Igen. És hogy kivel nekünk szerintem ez a Horvátország dolog, ez szerintem jónak tűnhet, hiszen Horvátország is ugye Európai Unió felé megy, ők azért fejlettek, ugye a fotballkultúrájuk is magas, vannak stadionok, tehát talán az reális lehet. 26-ban pont nem lesz közben kiszámoltad. Jó. Tehát én a horvátokkal szerintem esélyesnek látom. Ugye a többi nemzettel, akik körülöttünk vannak, sajnos nincs az a kapcsolat egyelőre. 24 vagy 28 igen, reméljük, hogy lesz. A horvát az egy jó út. Az osztrákok kicsit messze vannak tőlünk, bár valahogy meg lehetne nyerni őket, mert akkor lényegesen nagyobb lenne az esélyünk. És mikor? 20-as évek vége felé. Gábor? Szerintem is minél hamarabb annál jobb, hiszen ez a kormány ez valóban arra törekszik, hogy maga a sport és ezen belül a futball is kiemelkedő helyen legyen. Egyértelmű, ugye, amit elmondtak számomra is a horvátok, azért is, mert kialakult egy olyan diplomáciai kapcsolat, ami ugye már elindult. Nem szabad, hogy kedvünket szegje, hogy most elutasítottak minket, nem kell harmadik partnert keresnünk. Horvátország mind futball szempontjából ott tart, hogy húzóerő lehet számunkra, és 2 olyan ország, amelyik azt gondolom, hogy az európai megítélésben egy szimpatikus kategóriát képvisel kimondottan. Oké, de sportos elmék abban megegyeztek, hogy magyar-horvát közös rendezésű labdarúgó Európa-bajnokság lesz valamikor a 20-as években. Most tartunk egy nagyon rövid szünetet, és ugye mi nem azt szoktuk mondani, hogy nem menjenek messzire, hanem azt kérjük, hogy kicsit jöjjenek közelebb, majd nagyobb asztalunk van, tehát jobban elférnek itt mellette. Egy rövid úgynevezett viss, és utána jövünk vissza azzal a témával, hogy vajon mi lesz az Európa-bajnokságon holnaptól. Ennyire rövid a szünet, tehát még csak kortyolni sem tudtak az asztal körülök, én meg sem próbáltam. Azt mondtuk, hogy a második félidőben az a téma, hogy
esélylatolgatása holnap Ukrajnában és Lengyelországban megkezdődő futball EB-vel kapcsolatosan lengyeleknek vagy a portugáloknak szurkolsz inkább? Lengyeleknek. Miért? Azt a szeretetet, amit ők tanúsítanak irántunk, az felülmúlhatatlan bárhol a világon, és ezen kívül láttam azt az erőfeszítést, amit a portugálok elkövettek, meg amit a lengyelek megtettek a rendezésért. Azt gondolom, hogy a lengyeleknek jóval mélyebbről kellett indulniuk, és rendkívül vehemensen és nagyon büszkén vállalták ezt a megmérettetést. A portugál részről csak annyit szeretnék érinteni, hogy ott viszont egy nagyon komoly csapat van ezen az EB-n is, akik szerepelni fognak. A lengyeleknél nagyon sok fog múlni azon, hogy éppen milyen napot fognak ki, és a hazai közönség mennyire tudja őket győzelembe hajtani. Egyértelmű, a másik favorit az meg Spanyolország, úgyhogy ez a hármasság van. Okay. Bajár Gábor nem mondta meg, hogy egyébként amelyik ország futballozott, a nyelvet is megtanulta, ezt tudni kell róla. Nálatok ki az, akinek szurkoltok? Nem ki fog nyerni az EB-t, kinek szurkoltok? Hú, hát én bevallom őszintén Angliának szurkolok. Én is Angliának. Ezt most nagyon köszönöm nektek, mert én amikor ezt felhoztam bármilyen baráttársam, hogy én Angliának szurkolok, akkor így néztek rám, hogy miért? És erre nekem is nehezen jött a válasz, én egyszerűen nekik drukkolok most már x ide. Igaz, éltem ott, tehát hogy ott végeztem az egyetemet. Ez Leedsben volt, igen. Igen, ami nem biztos, hogy jó tett a foci csapat megítélésének, így az országot annyira nem szerettem meg. De én nagyon szeretem a Premier League-et, a kedvenc csapatom a Liverpool, és akkor ebből jött az, hogy ugye most elég sok Liverpoolit sikerült behívni a Hodzó mesternek. Jó, akkor elemezzük azt, ha már lengyelekkel kezdted. Van a házigazdáknak a helyzete, szerepe az mindig furcsa. Milyen esélyei vannak a lengyel és az ukrán válogatottnak? Mennyiben jó egy EB-nek, ha ők hamar kiesnek? Mennyiben jó, ha sokáig mennek? Milyen érzéseitek vannak ezzel a két rendező országgal? Szerintem ez annyira globális rendezvény, egy annyira nagy kaliberű rendezvény, hogy a rendező ország bennmaradása a szurkolókra tekintve, vagy a nézőkre tekintve nincs nagy hatása. Tehát a stadionok úgyis tele lesznek, annak ellenére, hogy az utóbbi időben azért sok ember félve az Afrikában, gondolt. amikor a világbajnokság volt, akkor mindenki azt mondta, hogy ha afrikai csapatok hamar kiesnek, nem lesz néző. Ennyire más Afrika meg Európa ebből a szempontból? Szerintem ebből a szempontból teljesen más. A Dél-Afrika meg mondjuk egy európai rendezésű Európa-bajnokság. De úgy gondolom, hogy ez nem lesz rá hatása, viszont természetesen az jót tenne, hogyha mondjuk az egyik csapat tovább jutna, valameddig eljutna. Az igen, mindig igazad, amely jegyeket már adták. Tehát ez mindig egy jó propaganda, hogy a hazai csapat csodát tesz. Ugye Koreában is a koreaiak csodát tettek, hogy most az hogyan, az egy másik kérdés, de most ezt nem itt beszéljük meg. Úgyhogy szerintem jót tenne, de gazdasági szempontból nem szoroz. Futball szempontból milyen esélyeket látsz, ha most a szívedet félrerakod? Tehát ez a lengyeleknél ott van az a 3-as, amelyik német bajnokságot nyert másodszor. Így van, pontosan. Piszcsek, Lewandowski, Blaszcsikovszki. Pontosan. Tipikus lengyel nevek, igen, köszi szépen. Nyelvbotlás nélkül ment, úgyhogy ez nagyszerű, pedig ezek a nevek nem egyszerűek. Úgy gondolom, hogy a lengyel csapat az elért egy olyan szintre, amit szintén az utóbbi időben nem képviseltek. Az a fajta körítés, ami most körülveszi őket, és igazi nagy sztárokká avanzsáltak az EB miatt elsősorban, szerintem mindegyik játékos, mivel a képességei felett fog teljesíteni, én jó esélyt látok, hogy a csoportkörből tovább jutnak. És őnekik ez nagy eredmény, itt ők már nem mérlegelnek, hogy most meddig kell eljutniuk. Azt gondolom, hogy a csoportkörbe egy házigazdának illik jól teljesíteni, tovább jutnia. Szívemet félretéve én nem várok többet tőlük, mint a csoportkörben jól szerepeljenek, tovább jussanak, és onnantól kezdve, ha ki is esnek, én azt gondolom, hogy a lengyel nép is boldog lesz, és ugyanúgy örülni fog, hogy ők a házigazdák, és ugyanúgy mennek és szurkolnak. Ki vállalja, hogy az ukránokról beszél? Beszélnék róluk. Igen, fölkészült, eljöttél figyelni. Igen. Ők azért nehezebb helyzetben vannak. Ugye az angolokkal, a franciákkal és a svédekkel kerültek egy csoportba, tehát azért ez nem egy könnyű. Hát egy hely kiadó már igazából, az angolok ugye megnyerik a csoportot simán. A franciák viszont jó formában vannak. Igen. Hát mi lehet az ukránok az ereje a hazai pályán kívül? Utolsó nagy, hát Shevchenkóba bízhatnak, tehát őnek itt talán ez az utolsó Európa-bajnoksága, vagy utolsó nagy világversenye, most lehet, hogy ő érte, összefognak, mindent beleadnak.
Ez érdekes, mert van egy fiatal focista gyerek, aki ukrajnai magyar, és átjött, úgy hívják, hogy Kész Tibor, és ő mondta, kérdeztem tőle, hogy mit várhatunk az ukránoktól, és ő azt mondta, hogy Voronyin Shevchenko előtt bármi történhet, és vannak fiatalok a széleken, akiknek a nevét még nem ismerjük, meg se tudtam jegyezni ellentétben a lengyel nevekkel, és azt gondolják, hogy ezeknek a fiataloknak ez egy óriási kitörési lehetőség. Mennyibe igaz ez Ukrajnában, hogy ez kitörési lehetőség a futball? Az biztos, hogy hazai pályán fognak játszani, ami óriási lendületet adhat. Ugye a múlt adásban beszéltek Harsányi Gergővel arról, hogy nekik mit jelentene egy hazai rendezésű világbajnokság, és mit jelentett az, hogy mondjuk Újvidéken játszhattak egy világbajnokságon, hogyha jól tudom. Én tudom, hogy amikor hazai pályán játszottam olimpiai selejtezőt, vagy a BVSC-vel bajnok ligája mérkőzéseket, az valami hihetetlen lökést tud adni egy sportolónak. És ugye a fociban a hazai pálya az amúgy is extrán számít, és ehhez jön az hozzá, hogy tényleg hazai környezetben, hazai közönség előtt végre egy Európa-bajnokságon játszhatnak. Ez egy akkora lökést adhat, és olyan dolgokat hozhat ki a tehetséges labdarúgóból. Tehát azt gondolod, hogy van esély arra, hogy mondjuk ez a svéd, francia, angol csoportba akár tovább menjenek? Hát az angolok mellett biztos, hogy van esély. Lehet esély, ez a csoport azért nagyon nehéz. Én nem értek a labdarúgáshoz, mint ti, de úgy gondolom, hogy ez a csoport tényleg nehéz. De miért ne lehetne? Otthon játszanak, felszabadultak fiatalok, kimennek, angol, franciák elvárásokkal mennek oda, a svédek. Nincs vesztenivalójuk. Se annyira jó. Beszéljünk akkor nagyokról. Ugye te azt mondtad nagyoknak, hogy a német, a spanyol, az olasz és az angol. Szerintem ehhez még futball szempontból azért a válogatott szinten, a holland, franciát hozzá lehet tenni, ez a 4 nagy bajnokság. Ez a 6 csapat, amikről azt mondják, hogy a nagy. Talán az angol válogatott, bár ugye szívünk fáj, nem sorolják fel az esélyesek közül. Nézzük meg ezt akkor is nézzük ezt a 6 nagyot. Vagy nagy bajnokság, vagy a válogatott nagy, hogy ők valóban oda tudnak érni, vagy bármelyiknél érzitek azt, hogy ez inkább csak a füstje nagy a történet. Olaszoknál értem ezt. Mennyibe? Oké, kénytelenek vagyunk akkor erről beszélni, olaszok. Ugye ők úgy nyertek világbajnokságot legutóbb, hogy épp egy ilyen bundabotrány után, vagy talán közben. Tehát kísértetiesen hasonlít a helyzet. Igen. Rossz főpróbán vannak túl, ugye az oroszok ellen, akik 0-3, igen. Így van, és a lengyel csoportnak az lesz a pikantériája, hiszen évszázadok óta rossz viszonyt tápolnak az oroszokkal, és ez miatt az egy nagyon nagy derbi lesz. A főbb esélyesek, vagy kikiáltott esélyesek közül Olaszország most egy kicsit önállók, azt érzem, hogy szervezettségben, magán a pályában lévő. Így van, gyengélkednek, pedig ez az egyetlen nagy fegyverük. Aki mondjuk így gyakorló futballista vagy. A Prandelli, az olasz szövetség kapitány azt mondta, hogy ha úgy dönt a szövetség vagy az UEFA, akkor ő benne van abban, hogy a csapat ne menjen ki az EB-re a bundabotrány miatt. Hogy lehet így készülni játékosként? Elképesztő, hogy egy szövetségi kapitány ilyet kiejt a száján, hiszen kivívták, hogy ott legyenek. Egyértelmű, hogy Lengyelországban is nagyon sokan fognak nekik szurkolni, meg úgy, hogy a világon is nagyon sokan. Olaszország nélkül már majdnem elképzelhetetlen ugye egy világesemény. Szerintem ilyen nem lehet. Készülni nagyon nehéz, biztos vagyok benne, hogy ez megzavarja a fejeket, hiszen egy olyan állapot van, hogy folyamatos nyomás alatt vannak. De azért, mivel profi futballban nevelkedett emberekről van szó, saját érdekükben biztos vagyok benne, hogy képviselnek egy színvonalat. Csak attól tartok, mivel az Olaszországnak ugye a szervezettség maga, az a kompakt játék jellemzi őket, amivel rengeteg borsot törtek még a jól játszó, jó formában lévő csapatok orrára is. Ez mivel sérült, szerintem nem fogják tartani ezt az olasz mentalitást, hogy 1-0 ide, és akkor vége a meccsnek. Jó, beszéljünk akkor az angolokról. Azért, egy szót meg annyit az olaszokhoz, hogy szerintem ez a csapatra is jellemző, a csapat összetételre ez a rendezetlenség, hisz a nagy öregek vagy régi öregek, akik mondjuk megnyerték a világbajnokságot, közülük talán 3 van a mostani keretben, és jön hozzájuk a Pirlo, aki kihagyhatatlan, már 35 éves, azt hiszem. Van még esély. És utána nagy űr, és aztán jönnek a fiatalok, hogy ez hogy fog működni, az hogy fog ez működni az angoloknál, ahol szintén vannak gondok, akkor legyél te az angol szakos, ugye, hogy az utolsó pillanatban esett ki Cahill, aki szerint, az én véleményem szerint a közeljövő egyik legnagyobb angol futballistája lehet, kiesett Lampard, aminek sokan örülnek, mert Gerard Lampard együtt nem nagyon tudott muzsikálni. Mennyiben változtatja ez az angolok egyébként sem túl nagy esélyeit? Hát szerintem az angolok azért nehéz a helyzetük, mert ugye Capello ugye
furcsa módon elment, és most egy új edzővel készülnek. Az, hogy a sztárok nem lesznek ott, azért láttunk olyan angol válogatottat, akik kompletten voltak ott, és tényleg felkészültek, és akkor most majd az angolok, abból se lett semmi. Csak a játékot nem látta, hogy bepattant a labda a németek ellen. Igen, de annak ellenére is azért a németek jobbak volt. Más lett volna az a meccs is, kimondani, de így volt. de a németek azért jobbak voltak azon a meccsen. Tehát az angoloknak amúgy is nehéz helyzetük lenne. Most egy teljesen más, nem akkora az elvárás magában az országban és Angliában is, mint eddig volt. Több a fiatal, új az edző, tehát nincs akkora nyomás rajtuk, ami az előnyük. Azt mondtad, hogy nem ért a futballhoz, azért merek tőled ki a futball szakmailag. Pedig nagyon jó gondolatokat. Jó, hát én tudom, hogy ért hozzá, csak hát szerintem akkor hagyjuk rá. A pályát, az egyértelmű egyébként, hogy az angolok úgy fognak hozzáállni. Biztos, hogy muszáj lesz nekik küzdeni, de azt akartam kérdezni, hogy Angliában, aki angol útlevélre rendelkezik, és kapus, az előbb-utóbb válogatott lesz. Tehát látszik, hogy a harmadik számú kapus nem most védett még a Premier Ligában, negyedik ligában védett. Hiánypaszt, így van. Igen, bocsánat, azért most van az angol válogatnak az a pozíció, hogy most már azért van egy jó kapusuk. Tehát amikor hosszú idő után, igen, Shilton volt az utolsó, nem úgy állnak még oda nem egy világversenyre, mint a múltkori VB-re, hogy nem lehet tudni, hogy ki fog állni a gólban. Az nem normális állapot. Pontosan. Egy csapatsportágban szerintem, hogy nem tudjuk, hogy ki a kapus. Itt most van a Joe Hart. Most azt nem tudjuk, hogy ki fog előttük játszani, ugye védők. Igen, az most egy másik téma, hogy a Rio Ferdinandot ugye kihagyja Hodgson, amivel én nem biztos, hogy egyetértek. Kihagyta a Richardsot is, aki meg... Igen, de hát ott van Kelly a Liverpoolból, egy fiatal tehetséges játék. Na mindegy, viccet félretéve, tehát most azért már van kapusuk, ami nagyon-nagyon fontos lehet. Van kapusuk, hiába vannak védő problémák, azért vannak olyan középső védőik, Lescott, vagy aki esetleg bejön a Cahill helyére. Itt nem lesz ezzel gond szerintem. Nagyon fontos, hogy van kapusuk. Tehát azt gondolod, hogy ezek az utolsó pillanatban jött sérülések, a kapitánycsere, olyanok maradtak ki, akiket sokan oda követelnek, ennek az angol válogatottól bármit. Hát ha nem is bármi, de szerintem tovább fognak menni a csoportba, és ott majd meglátják. Azért Hodgson nem egy olyan edző, aki óriási eredményeket ért el, annak ellenére, hogy a West Brommal, egy Fulhammal nagyszerű eredményeket ért el, de oda került egy Liverpoolhoz. Igen, kis csapatokon a csodát tett, de igazából a külföldön lehet, hogy az angol most kis csapat, nem lehet, hogy az ilyen futball szempontból kis azért csapat ott vannak nagy nevek, és én ezt nem hiszem. Én nem azt a Gábortól kérdezném, hogy mennyit számít az, hogy mondjuk egy Rio Ferdinandot kihagynak, hogy mennyire lehet érdekes, hogy mondjuk egy srácot, akit szeretnek, vagy nem szeretnek, nincs ott, vagy ott van, hogy ez mennyire zavarhatja meg a többieket, hogy azt mondják, hogy basszus, be kellett volna hívni a Riót. Szerintem számít, hogy a vezéri egyéniségek, és ez lehet, hogy nem egy ember, ugye nem egy zászlóvívőre kell gondolni, hanem egy csapatban azért, hogyha több olyan egységet képviselő, vagy egy eredményt képviselő egyéniség van, és a Rio Ferdinand ilyen. Szóval az, hogy őt most mellőzték, vannak olyan arcok, akiknek nem is feltétlenül kell a pályán lennie, esetleg adott időben, csak ott kell lenni a csapattal, mert az egy plusz lökést ad, időbe tud reagálni olyan dolgokra, amit esetleg egy edző nem vesz észre, mert ugye kicsit a falak mögött történnek esetleg események, az edző koncentrál, mondjuk fókuszál az edzésen lévő eseményekre, egy csapatkapitány viszont, vagy akár egy olyan egyéniség, akinek felhatalmazása van arra, úgymond, hogy oda csapjon, amikor kell, annak fontos jelentősége van, és a Rio Ferdinand ilyen, úgyhogy én ebbe is érzem azt, hogy lehet, hogy az edző részéről egy erőfitoktatás volt az, hogy majd én megmutatom, hogy kell ezt csinálni. Igen, de ugye elvileg szerintem azért maradt ki Rio Ferdinand ebből a keretből, ugye belekerült egy rasszizmussal vádolták, és ott azért Angliában ez nagyon fontos. Perivel sincs jóba, akivel egymás igen, tehát Angliáról beszélünk, tehát ez teljesen más dimenzióban értelmezik a rasszizmus, hogy bárkinek a gyanúja felmerül, akkor az ott nagyon-nagyon föl van fújva. Érdekes, ezzel a témával kapcsolatban talán pont ma nyilatkozott Platini, de lehet, hogy már tegnap volt. Azt mondta, mert a Balotelli arra készült, hogy ha valaki csúnyát szól neki, rasszista megjegyzés, akkor lemegy a pályáról, és kiadták a játékvezetőnek, hogy sárga lapot kell ezért adni. Igen, ebben igaza van Platinek, tehát ez valahol azért ez elment a másik irányba, amit Balotelli csinál már ezzel az egész történet, az nagyon elment ebbe az irányba. Anglia meg a másik véglet, tehát hogyha bármiféle gyanú fölmerülöttök, abszolút lereagálják ezt. Ugye erre jó példa volt Capellónak a távozása, aki az FA ugye fölülről belenyúlt ebbe az egészbe, elvette a csapatkapitány karszalót, és gondolom Capello azt mondta, hogy igen, ez oroszoknál nem elképzelhető. Tehát én vagyok az edző, az én játékosom, tehát ne vegyél el semmit, különben én holnap elmegyek, tehát ez nem kérdés. El is engedték. Igen, úgyhogy ez nagyon érdekes lesz az angol. Abban a csoportban vannak a franciák, ugye, ha azt mondtad, hogy az orosz-lengyel az egy hogy mondjam, kevéssé barátságos mérkőzés, a francia-angolra ez legalább annyira elmondható, a franciák viszont parádéznak most az előkészületi meccseken. Ki hogy van a francia futballal egyáltalán?
Én nem nézem. Nézek körbe. Jó szériában vannak most, 20 vagy 21 meccses veretlenségből jönnek, tehát úgy néz ki, mintha egy nagyon összeszokott válogatottjuk lenne, Ribérire alapozhatnak, meglátjuk, mire lesznek képesek, a csoportból mindenképp tovább jutnak szerintem. Ezzel már 3 továbbjutónk van abban a csoportban, azért számolva. Nem, az angolok biztosan. Igen, az ukránokra is azt mondtuk, hogy nem, hát... Valami új szabályt kell hozni a Platininek gyorsan, ez a 4 csapat gyorsan vagy. És sokat segített a franciák. Szóval szerinted futballszakmailag a francia válogatott milyen Szerintem átestek azon a generációváltáson, amit ugye a Zidanék után űr maradt, vagy pedig rosszul éltek meg, mert hatalmas elvárás is volt, továbbá egy-két játékos nem tudta már azt a színvonalat képviselni. Valóban vannak olyan játékosok, Ribéry itt az élharcos, aki a francia reményeket újra felélesztette. Szerintem ők egy kicsit kahuk-tojás lesz, mert a lejátszott mérkőzéseik alapján egészen biztosan jó futballt képviselnek. Ugye új rendszerben is futballoznak, ott is volt egy-két konfliktus a csapat házatáján, és ezt jól vívták meg. Én úgy gondolom, hogy helyes döntéseket hoztak akkor, amikor azt hiszem itt a játékosok közötti nézeteltéréseket úgy rendezték el, hogy hazaküldtek ugye Dél-Afrikából játékost, azt hiszem Anyelka volt, így van, és akkor egy kicsit a franciák úgymond felébredtek, hogy mindent nem lehet megcsinálni büntetlenül, focira kell fókuszálni, a pályán is látszott, hogy egyszer-kétszer összeszólalkoztak, ezek elengedhetetlen, vagy büntetlenül nem lehet elnézni felettük, és most talált magára a francia válogatott. Angoloknál is ezt hangsúlyoztam volna még ki, hogy kell egy rendcsinálás ahhoz, hogy tényleg egységes legyen a csapat, de ettől függetlenül én úgy érzem, hogy a franciák még nem olyan erősek, mint ahogy most az eredményeik tükrözik. Van viszont 2 olyan csapatunk, bár nekünk lenne 2 olyan csapatunk, amelyekről egyértelműen el lehet mondani, hogy rend van, jó futballt játszanak, egység van, tehát minden jót, ugye ez a spanyol meg a német. Melyikkel kezdjük? Német. Legyen német. Nem, én akarom majd a spanyolról. Legyen a német. Igazából én nem favorizálok a németekkel, bár kétségtelen, hogy az egyik legerősebb játékos állományuk neki van. Viszont ha belegondolunk, azt hiszem 8 játékosuk jön a Bayern Münchenből, akik azért hatalmas kudarccal a hátuk mögött érkeznek az EB-re. Ez bocsánat, közben számít, tehát most a futballistát kérdezem, az számít az, hogy már nem mintha te nem lennél futballista, ne haragudj, számít az, hogy egy ekkora valóban kudarc vagy csalódás után jönnek az EB-re, ezt érzékelni fogják, vagy egy németnél ez inkább pozitív irányba csapás? Én azt érzem, hogy a profi futballból kiindulva is, a német mentalitásból kiindulva is, plusz még a Bayern Münchennél az elszenvedett vereségnek a történésekből következő megítélése sem az volt, hogy fú, gyengék vagytok, hanem egyszerűen magasztalták őket, hogy rendkívül jó futballal, a futball megtréfált benneteket, amennyire ez elfogadható, meg amennyire ezt így ki lehet ejteni, de valamilyen szinten, ahogy a Barcelonánál is ezt mondták, hogy ugye a Chelsea valamilyen szinten ördögi vudúval, a Drogbának az Afrikából hozott trükkjeivel elérték azt, hogy 2 vára fektessenek egy olyan bajor gépezetet, ami tényleg elképesztő, és ugyanezt a gépezetet látom a német futballban is, és hatalmas különbséget érzek már a régi német futball meg a jelen német futballja között. Nagyon jó felépített, hasonló, mint a gazdaságuk, szóval semmilyen megalkulást nem tűrő egyesület vagy együttesről beszélünk, egyesület ugye a Bayern esetében, és mivel 8 játékost is ad, azt gondolom, hogy ugyanazt a színvonalat fogják képviselni, és szigorúan ott lesznek megint az elit 4-ben. Vissza kell adjam Vikinek a szót, mert rossz szokásaim egyike, hogy mindig közbevágok. Szóval ott a 8 Bayern játékos jön. Ez előny vagy hátrány? Most meg akartam kérdezni, hogy szerinted, hogyha jön ez a 8 játékos, és megint döntő helyzetbe kerülnek 11-esekhez, hosszabbítás, hogy ez mennyire motoszkál ott utána a fejükben, hogy a BL-ben mellé rúgtam, fölé rúgtam, kihagytam. Szerintem erre emlékezni fognak, igen, mert biztos, hogy okolják magukat,
A 11-es az egy külön esemény a futballon belül, addig még a pályán egy elrontott szituációt azonnal lehet kompenzálni, azonnal társ kisegít, stb. Ott nem fog szerintem jelentkezni ez a fajta kudarc, amit elértek, ugyanakkor a 11-es az a személyre lebontott kudarcok, azok egy újabb ilyen eseménynél szerintem vissza fognak köszönni, és nem lesz az a magabiztosság, mint ami esetleg ott volt, és a túlzott magabiztosságot oda vezetett, hogy elhibáztak ugye. Akkor én úgy gondolom, hogy a németek ilyenben a legprofibbak, talán sportpszichológiai szempontból az egész világon és Európában biztosan. Tehát, hogyha a németek ezt biztos, hogy feldolgozták, már úgy mennek oda már. Mennyire németek ők? Tehát akik ebben a csapatban vannak, hát az VB-n ott 13-an voltak, akik vagy nem ott születtek, vagy mondjuk az őseik nem régre visszamenve a szüleik nem németek. Én úgy gondolom, hogy ők már azért németnek mondhatók, tehát egy Mário Gomez, vagy akár a lengyelek a csapatban, egy Podolski, ő már németnek mondhatók, tehát van a pingpong válogatóban. De mondjuk a Boateng is. Talán már a Boateng is. Szerintem a német mentalitást azt azért elég hamar fel tudják venni a játékosok. És ezt át lehet venni azt a fajta hozzáállást, amit ők képviselnek. Tehát én úgy gondolom, hogy azon a kudarcon ők már rég túltették magukat, és biztos, hogy beugrik egy-egy kép, de ők ezt annyira jól tudják kezelni. Esetleg az olaszok, vagy mondjuk a spanyolok nem így tudnák kezelni egy ilyen kudarcot, a németek ebben abszolút profit. Csak az idő miatt kell tovább mennünk, és én kihagytam, ugye, de a kudarcról Robben eszünkbe jutott a hollandokat még a spanyolok előtt. Csányi Sándor, az MLS elnöke azt mondta, hogy a holland válogatott nem olyan erős, mint amilyennek látszik, tehát egy egyselejtező csoportban vagyunk, pontot lehet ellenük elérni. Mennyire látjátok erősnek a holland? Hát Hollandiában vezettünk, azt hiszem, még az 53. percig. Igen, csak az sajnos a 90. percben lévő eredményt azt. Én úgy gondolom, hogy a hollandok alapvetően egy erős csapat. Én nem gondolom őket győzelemre esélyes csapatnak. Én nem látom bennük azt, hogy ők meg fogják nyerni ezt a tornát, annak ellenére, hogy most már egyre több vezéregyéniség van, mondjuk Van Persie-nek elég jó szezonja volt. A Robbenben viszont már benne lesz ez az egész szezon. Azért Robben nem csak az a meccs ment el rajta, hanem az volt egy Dortmund elleni meccset, hogyha megnézzünk a végén. Tehát ő benne lehet. Én a hollandokat nem tartom esélyesnek, egy nagyon-nagyon jó csapat, szépen fociznak, támadnak, felkészülések jól sikerült, tele vannak jó fiatal játékosokkal, de ők szerintem nem fognak nyerni. A hollandokban én is azt látom, hogy jó futballt képviselnek, szisztematikusan van felépítve az egész rendszer, de összességében együtt nem képviselnek olyan erőt, hogy fel tudnák venni a versenyt mondjuk egy Németországgal, vagy egy olyan mentalitást képviselő országgal, mint az oroszok, nincs elfogultságon velük szembe. Ugyanakkor azt látom, hogy az egyik legfontosabb erényük ugye az egység és a küzdeni tudás. Hollandoknál ezt nem érzem annyira, egy kicsit könnyedebb csapatnak tűnik, egy játékosabbnak annál, hogy esetleg fog csikorgatva vennének akadályokat. És ez viszont úgy látom az afrikai VB-n is, több olyan világeseményen, akár itt a klub BL döntő, ugye, hogy azon a viadalon is igenis a jó csapatokat, a Barcelonát, akár még egy jól küzdő Bayernt is felőröltek a szívóságukkal, meg a szívükkel. És ez az EB-n is szerintem döntő lesz. Spanyolok? Talán nem véletlenül maradtak a végére. Igen, címvédők. Remélem végére maradnak szintén az EB-n is. Tehát spanyoloknak, bocsánat. Szerintem abszolút favoritok a spanyolok, annak ellenére, hogy mondjuk kulcsjátékosaik nem lesznek ott, tehát egy Puyol, Villa nem lesz ott, ami azért problémát okozhat. Fábregas sérülten, vagy lábadozó állapotban. Igen. De ők annyira összeszokott csapat, egy jó edzővel, annyi minőségi játékos, hogy ők biztos, hogy jók lesznek. Hát én azt remélem, hogy nem ők fogják nyerni, mert az jót tenne egy picit az európai focinak, hogyha nem ők nyernének. Én Torreszel elfogult vagyok, egy Liverpoolban nagy kedvencem volt, és most kezd visszajönni. Én úgy gondolom, hogy ezen az Európa-bajnokságon egy nagyon nagy meglepetés ember lesz, mert visszakapta az önbizalmát. Chelsea-ben is kicsit megnyugodtak a kedélyek, hogy most marad, nem marad, most hogy játszik. Én úgy gondolom, hogy jók lesznek, és Torres fogja őket vezetni, de nem fognak nyerni. Végigmentük az esélyeseken, bocsánat, egy mondat, aztán mehetünk. Ha a statisztikákra hagyatkozunk, akkor tényleg nem a spanyolok nyernek. Ugye, ha megnézzük a címvédőknek a következő EB-n való szereplését, akkor rendre csoportkör, elődöntő kiestek. Nem jutottak el a végsőkig. Igen, szokta az olimpián is, hogy aki a magyar zászlót viszi, az nem nyer olimpiát. És a vízilabdázó fogja vinni a zászlót, ezt ma hallottam. Ki fogja vinni? Az még nem dölt el, de vízilabdázó. Akkor nem vannak vízilabdázó. Igaz, másnap játszom, de felvállaltam volna. Jó, a kérdésem az lett volna, hogy végigmentünk az esélyeseken, akkor
Gondolkodtatok-e azon, hogy melyik csapat lesz a leggyengébb, vagy ami csalódást okoz, vagy amik nem lesz olyan, aminek egy ilyen eredmény lennie kell? Bocsánat, én az íreket látva, és így végignézve a mérkőzéseket, szerintem az írek lesznek a torna egyik leggyengébb csapata. Érek az öcsém meg cseheknek fog szurkolni, meg ő azt mondja, hogy a csehek. A csehek azért játszanak, az írek nem játszanak. Tehát én úgy gondolom, hogy az írek bízhatnak egy Robbie Keane vagy egy Duffban, de esetleg Osi hátul valamit, de nem, tehát az írek gyengék lesznek szerintem, és nem is fognak játszani. És nem is fognak focit játszani, ami egy csehek azok játszanak, de... Csak azért Nálad ki az utolsó, melyik csapat? Az igazság, hogy én ilyen szempontból ilyen szurkoló típus vagyok, a leggyengébbekkel mi szoktam foglalkozni, mert a kis csapatoknak nagyon szorítok, hogy legyen idén is egy olyan fekete ló, aki odaér, és úgymond bizonyít és elhiteti a kisebb csapatokkal is, hogy mindig van remény, és mindig érdemes hinni abba egy kis csapatnak is, hogy bekerülhet, beverekedhet. És a dánokra is mondják egyébként sokan, hogy... Nagyon erős a csoportjuk, szerintem. Az igaz. Bocsánat. Tehát szerintem a kis csapat, amit a Gábor mond, az alcsoportból kerülhet ki, mert ez egy viszonylag gyengébb csoport, ugye az orosz, görög, lengyel cseh, tehát onnan kijöhet már két olyan, akinek esetleg jó sorsolása is lehet, egy csoport másodikat kapva, bejutva a négy közé, ott azért lehetnek érdekességek. Szerintem az a meglepetés csapat onnan fog kijutni. A dánokban hiába mondják, hogy már egyszer a strandról nyertek EB-t, meg hasonló. Meg hogy a görögök is nyertek. Mondjuk az a csoport tényleg nagyon erős. Túl erős, és ugye a portugálokról még nem is beszéltünk, Gábor ugye ért hozzá. Ez túl erős csoport. Van bő 2 percünk, és szerintem az EB-ről, ha beszélgetünk, úgy nem mehetünk haza, hogy Kassai Viktorról ne szóljunk néhány szót, illetve az ő csapatáról, ahol ott van az év legjobb játékvezető Bognár Tamás is csapattagként. Mert én nekik szurkolok leginkább. Szerintem mindenki Magyarországon. Szerintem mindenki vezesse. És ugye az olasz-spanyollal kezdenek, ami azért jelzi azt, hogy a legjobb játékvezetők között van biztosan számon tartva. Az biztos, és én nagyon remélem, hogy egy EB döntővel tudja újra bizonyítani azt, hogy nagyon jól levezetett EB döntővel, hogy... És utána gyakorlatilag abban is, hogy mindent vezetett, amit lehet. Igen, de az olimpia, BL, VB döntő. Szerintem legyen egy nagyon jó EB döntőnk, nyerjenek mondjuk az angolok, a spanyolok ellen egy fantasztikus 4-3-as meccsen, és Viktor vezesse nagyon jól ezt a meccset. Én azt gondolom, hogy ha még zárszónak belefér... Van még 2 percünk. Még mindig 2? Mindig 2, és majd lesz egy körkérdésem, amivel befejezzük. Jó. És én azt éreztem az idei bajnokságban, hogy nagyon sok jó játékvezetői ténykedés volt, és nagyon egységes is volt az ítéletek szempontjából a magyar játékvezetői testület összességében, úgyhogy bízom benne, hogy az EB-n is ezt fogják képviselni, és ugye magyarként leteszik a névjegyüket. Na, akkor a záró kérdés, ki lesz az EB-nek a felfedező sztárja, tehát az a játékos, akiről utána beszélni fogunk? Hú, hát most nehezet kérdeztek tőle. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, nálad? Hát Torres az igazából séma lenne, de én azt mondom, hogy Torres újra Torres lesz. Az angolok közül én most nem mondanék senkit. Mondanám, hogy Carroll, de nem mondom. Gábor? Akiről igazán sokáig beszélnek, én is azt mondom, hogy Cristiano Ronaldo lesz. Ugyanakkor a lengyelektől is lesz ebből a 3-asból ki fog kerülni valaki, akit a vállukon fognak szerintem levinni a stadionból. Köszönöm szépen neked, hogy szakértelmeddel segítettél nektek a vendéglátást. Kedves nézőktől azzal búcsúzunk, hogy végigbeszéltük azt Vajer Gáborral, Faltusz Viktóriával, Cvikl Danival, hogy lehet-e és hogyan Magyarországon Európa-bajnokság. Abban maradtunk, hogy a horvátokkal közösen valamikor 2020 után, és megbeszéltük azt, hogy milyen esélyek vannak a labdarúgó EB-n, ami holnap kezdődik, úgyhogy szurkoljanak velünk együtt Kassai Viktornak, és véleményüket pedig várjuk a 6-os csatorna oldalán, valamint a saját Sportos Elmék Facebook lapján. Köszönjük a figyelmüket!